Szóval ez a nap is eljött, úgyhogy üdvözöllek titeket hivatalosan is a 2025-ös Vlogmas első epizódjában. Az egész sorozat alatt igyekszem majd egy teljesen realisztikus képet adni arról, hogy hogyan is telik nálam a karácsonyi készülődés és hangolódás. Arra gondoltam, hogy amíg ti az előző napom képkockáit nézitek, addig mesélek egy kicsit arról, hogy mégis hogyan terveztem ezt az egész decembert. Mai nappal megmondom őszintén, hogy még semmilyen karácsonyi hangulatom nincsen, úgyhogy én is arra szeretném szánni ezt a kis sorozatot, hogy a munka és minden egyéb napi teendők mellett kiszakadjak majd egy kicsit, és én is elkezdjem a karácsonyi hangulódást, természetesen veletek együtt. Tervezek így a klasszikus napi vlogok mellé egy kicsit tematikusabb videókat is, karácsonyi díszítéssel kapcsolatban, illetve egy adventi koszorút is fogunk majd még készíteni valamelyik részben. Szeretnénk nektek mutatni ünnepi recepteket, ráadásul ha minden jól megy, akkor az egyik részben egy vacsoraestet is tartunk majd. Hogyha van bármi olyan téma, amiről szívesen néznétek, és a karácsonyhoz köthető, akkor kérlek írjátok meg nekem kommentben. Mindemellett Instagramon minden héten jelentkezem nyereményjátékkal, szóval hogyha nem szeretnétek arról se lemaradni, akkor érdemes ott is követni. Én már nagyon vártam ezt a decemberi időszakot, szóval ha van kedvetek, akkor hangolódjunk együtt erre a karácsonyi ünnepi időszakra, és nagyon-nagyon remélem, hogy ti is annyira szeretni fogjátok ezt a sorozatot, mint én, minden tökéletlenségével és nehézségével együtt. Nagyon örülök, hogy itt vagytok, lassan a képkockák végére érünk, és ezzel szeretném megköszönni nektek a figyelmet, és nagyon remélem, hogy találkozunk a holnapi napon is.